mindenkit. Kibocsátó ünnepi istentiszteletünk kezdetén a 397. dicséretet fogjuk énekelni az első verszakával, Ó Sion ébredj kezdetű ének. Szerzetes kezébe. Amíg a vágtemplomhoz ér, az igaz ember pedig hitből él, suttogja. Még csak önmagának, de az egész világnak szól attól kezdve az üzenet. A kapura kiszögezett hitvallása sok éjszakának, a kinyitott szent Bibliának fölismert igazsága beszél. Az igaz ember hitből él, mert fújt a szél azon a kora reggelen. Nem maradt többé rejtelem, hogy Isten szereti a világot. Önmaga adott váltságot érte fia halála által, s mert ő mindent megfizetett. Nem maradt többé rejtelem, aki hisz benne. Hisz, szeret, s remél. Az igaz ember hitből él. Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Erre az ünnepi istentiszteletre a Máté evangélium a 20. fejezetének 13-tól 15-ig terjedő verseivel készültem, és a megkedő vezetával. Ő pedig egyikünknek így felelt: barátom, nem bánunk igazságtalanul veled, hát nem egy dénárban egyeztél meg velem? Vedd, ami a tiéd, és menj el. Én pedig ennek az utolsónak is annyit akarok adni, mint neked. Hát nem szabad-e nekem a magaméval azt tennem, amit akarok? Vagy a te szemed azért gonosz, mert én jó vagyok? Így lesznek az utolsók elsők, és az elsők utolsók. A felolvasott igeszakasz nem egy reformációs igeszakasz, nem egy megszokott reformációs igeszakasz. Mégis ma ezt hoztam számotokra, hiszen oly sok üzenet van benne, ami szól ezen az ünnepen nektek is. 507 évvel ezelőtt Luther Márton a híressé vált 95 tételét kiszögezi a wittenbergi vártemplom kapujára. 1517. október 31-én innen számoljuk a reformációt. Minden egyházreformáció egy nagy takarítással kezdődött. Az Ószövetségben meg annyi történetet találunk, ahol megpróbálják felújítani a templomot, esetleg helyre rakni a templomot, esetleg a bálványokat tisztítani a templomból, és ilyenkor mindig előkerülnek azok a bizonyos tekercsek, amelyen rajta vannak az Isten szavai. És amikor kinyitják
elkezdik olvasni, tanulmányozni, akkor rájönnek, hogy mennyi minden rakódott rá ezekre az igékre, ezekre a szavakra, amelyeket Istennek hagyott számunkra. Mennyi minden emberi gyarlóság, emberi kitalálmány fűződik hozzá. Isten szent igéje ismét közkincsé válik, ismét tanulmányozzák egy-egy ilyen nagytakarítás után. Az olyan, mint amikor mi otthon festünk, rendet rakunk, és mindenről gondosan letöröljük a port, előkerülnek elveszett tárgyaink, aminek ismét örülünk, új helyükre kerülnek, vagy éppen kidobjuk, mert már nincs is rá szükségünk. A 16. századi reformáció során is így takarították le a port, a sok-sok rárakódott, téves emberi gondolatot Isten igéjéről. Így vált hangsúlyossá az az bizonyos öt szólusz, amit biztos már hittanórán is hallottatok, egyedül Jézus Krisztus, ő a közbenjáró. Ő az, aki egyedül meghalt értünk, helyettünk a kereszten. Egyedül kegyelemből kaphatunk bűnbocsánatot Istentől. Egyedül hit által ragadhatjuk meg ezt, és egyedül a Szentírás az, amely tájékoztat bennünket hitelesen. És mindezekért csak is egyedül Isteni a dicsőség, nem csippenthet le belőle semmit az ember, bármennyire vágyik a dicsőségre. És az a különös, hogy ezeknek az igazságoknak a többsége már a Jézus földi munkája során is ott volt és munkálkodott. Az akkori vallási életvezető is úgy képzelték el Istent, mint egy jó könyvelőt. Biztos van itt olyan, aki annak tanul. És hogy is szokott lenni, bevisszük ugye a bűneinket, feljegyezzük is az eredményeinket, majd egyenleget vonunk, és a hó végén, majd ebből jön a fizetés. Fizet a jónak valami jóval, a rossznak pedig valami rosszal, büntetéssel, próbatétellel. Így gondolták az akkori vallási vezetők. Ki mennyit teljesít lelkileg, annyiért kap. De ez egy teljesen torz Isten kép, mert Isten nem ilyen. Nem az szerint fizet, hogy mi mennyit teljesítünk, vagy hogy teljesítünk, mennyi jó cselekedetünk van. Amit ő ad, az nem egy bér, hanem egy ajándékozás. És az egészen más. Ajándékot nem azért kapok, mert megdolgoztam értem. Ajándékot azért kapok, mert valaki szeret engem, és szeretne ezzel az ajándékkal meglepni, megajándékozni. És Isten maga a szeretet. Ajándékozása pedig a szeretetéből fakad. Azt mondja Jézus, ezt a szinte bántóan éles és provokatív példázatot használ arra, hogy ezt elmagyarázza az embereknek. Ilyen az Isten. Nem azért ad, mert megérdemled, hanem azért, mert szeret téged. Volt egy gazda, aki a nap különböző időpontjában kiment, és napszámosokat fogadott. Az első csapattal megegyezett, hogy az akkor szokásos, elég jó napszámot, egy dénárt fizet nekik. Aztán kiment később is, meg később is, a munka befejezése előtt egy órával is, és még mindig hívogatott embereket. Aztán este, amikor sor került a fizetése, azt mondja a vincellérnek, az utolsóval kezd. Egy órát kapáltak, és kaptak egy dénárt. Egész napi napszámot. Jönnek a délutániak, azok is annyit, a délelőttiek, és azok is annyit kapnak, és akik reggel korán kezdtek, azok is ugyanannyit kaptak. És erre fellázadtak, akik korán reggel kezdték. Ez a gazda igazságtalan, mert nem a teljesítmény szerint adja a bért. Kiderül, a gazda egészen másképp gondolkodik erről. Azt kérdezi, ki kapott kevesebbet, mint amennyiben megegyeztünk? Senki. Ki kapott kevesebbet azért, mert mindenki egyenlően kapott? Senki. Akkor mégis mi a baj? Mindenki megkapta azt, amit ígértem. De a mi emberi gyarlóságunk sokszor azt diktálja nekünk, hogy kis munka, kis pénz, nagyobb munka, nagyobb pénz. Csak ebben a szűk keretben mozgunk, mozognak a mi gondolataink. Ő többet ad,
Ő többen dolgozik, neki több járna. És Jézus bemutatja ezt az Istent, aki nem ilyen. Nem ad egynek kevesebbet, a másiknak pedig többet. Bemutatja számunkra azt az Istent, akit nem lehet lekenyerezni, akit nem lehet a törvények közé szorítani, nem lehet vele alkudozni. Ő azt csinál, amit akar. Mert övé ez a teremtett mindenség, és övé vagyunk benne mi is. És aki figyeli azt, hogy mit csinál az Isten, az újra és újra megláthatja, hogy mindig jót tesz. És mindig jobbat akar az ember számára, mint amit mi magunk elképzelnénk. És a beszűkült gondolkodásunkat átvisszük a lelkiekre is. Kis bűn, kis kegyelem. Nagyobb bűn, nagyobb kegyelem. Mint hogyha elég lenne a kis kegyelem is. Vagy mintha lenne olyan Istennek, hogy kisebb vagy nagyobb kegyelem. Mert sokszor így gondolkodunk önmagunkra. Én egy kis dolgot tettem, nekem elég egy kis kegyelem Istentől. Egy kis bocsánat. Én nagyobb dolgot tettem, többet rosszalkodtam, többet hazudtam. Nekem egy kicsit többre van akkor szükségem. De Isten azt mondja, hogy nincs kicsi és nagy kegyelem. Csak kegyelem van. Nagy kegyelemre van szüksége, annak is, akinek kis bűne van, és akinek nagy bűne van, annak is elég az Isten kegyelme. Római levél az, amit Luther Márton tanulmányoz, amikor felismeri, hogy meg kell újulni. És ebből szeretném ha számotokra kétszer is idézni. Az első a római levél 3. fejezetében van megírva. Isten pedig ezt az igazságát most nyilvánvalóvá tette Krisztusban. Mert nincs különbség. Mindenki vétkezett, és hiába van az Isten dicsőségének. Isten nélkül akarunk élni. Ezt mondjuk én. Oly sokszor. Nem akarjuk, hogy fölöttünk legyen egy mindenható és teremtő Isten. Mert minek az nekünk, gondoljuk sokszor. A gazdag ebben a történetben mindenkinek ugyanannyit ad, és nem azért, mert egyik vagy másik többet vagy kevesebbet dolgozott volna, hanem azért, mert mindenkinek szüksége van rá, hogy adjon. Nekünk is szükségünk van az Isten kegyelmére, az Isten hívására, az Isten megszólítására. A másik rész, amit szeretnék olvasni a római levélből, az a 4. fejezetben van megírva. Mit mondjak tehát? Mit ért el Ábrahám, ami test szerinti ősatyánk a saját erejéből? Ha ugyanis Ábrahám cselekedetekből igazolt meg, akkor van mivel dicsekednie, de nem Isten előtt. Mert mit mondana az írás? Hit Ábrahám az Istennek, és Isten ezt számította le neki igazságul. Aki fáradozik, annak abért nem kegyelemből számítják, hanem azért, mert tartoznak vele. Aki pedig nem fáradozik, hanem hisz abban, aki megigazítja az istentelent, annak a hit számít igazságnak. Ahogyan Dávid is azt az embert mondja boldognak, akinek Isten cselekedete nélkül tulajdonít igazságot. Boldogok, akiknek megbocsátottak vétkeik, és akiknek elfedeztettek bűneik. Boldog az az ember, akinek az Úr nem tulajdonít bűnt. És ezt szemlélteti Jézus ezzel a példázattal. Nem teljesítmény, hanem kegyelem, amit kapunk Istentől. Nem bér, amit kapunk tőle, hanem ajándék. Ajándék, hogy igazánk lehajlott. Ajándék, hogy itt szólít benneteket is minden egyes hétfő reggel az áhítatokban. Ajándék az, hogy itt vannak az ünnepi alkalmak, amikor odafigyelhetünk az igéire. Lehetőség és ajándék az, amikor a reggeli órákban elhangzanak a bátorító igék és magyarázatok, mielőtt elkezditek a tanítást. Ajándék az, amikor a hittanórákban hallhattok az Isten szeretetéről. És ennyire nem érdemes okoskodni, amikor hív. Mint ahogyan ezek az emberek a történetben sem okoskodtak. Nem teszik fel a kérdéseket, hogy hány óra van még hátra? Érdemes azért egyáltalán elmenni? Nem érdemes? Vagy hát, ha nem is gondolja komolyan a gazda. Milyen gazda az, aki még délután 5-kor is munkást keres, mikor 6 órakor befejeződik a munka? Lehet-e bízni benne? Nem csak ugrat, nem csak kibújnyal bennünket?
És olyan sok ehhez hasonló gondolat fordul meg bennünk is, amikor Isten hív bennünk. Tényleg engem hív? Tényleg nekem szólt itt az áhítaton? Tényleg nekem szólt az ünnepi Isten tiszteleten? Tényleg azt szeretném, hogy én ő neki adjam, ajándékozzam az életemet? És ő ezáltal majd meggazdagít engem. Erről is szó lesz mindjárt. Ezek az emberek mentek. Mindegy, hogy hány óra van. Mindegy, hogy milyen idős vagyok. Lehetek idős, és úgy gondolom, hogy már nem érdemes Istenhez fordulni, pedig ez nem így van. Ahogy ebben a történetben, az utolsó órában is megkeressék azokat, akik elmennek és őt szolgálják. De lehetünk ilyen fiatalok, mint ti most itt. És mekkora boldogság akkor az, hogy az egész életemet úgy élem le, hogy tudom, hogy az Isten kezében van. A földi egész életemet úgy élem le, hogy tudom, hogy Isten az, aki bátorít, aki megtart engem. És jó lenne, hogyha végig gondolnánk ezt. Hogy ez kegyelem is nem vér. Hogy mekkora ajándék, amit nem is érdemlünk meg. De ő komolyan ad számunkra. Ő maga jön és utat mutat. Ő maga hív, hívogat. Akkor is, amikor befogom a fülemet. Amikor nem akarom meghallani, hogy mit mond. Akkor is, amikor benne van a füles a fülembe. Akkor is, amikor a másikkal beszélgetek. Csak ne halljam az Isten igéjét. Mert bizony ilyen is van. Csak ne halljam, hogy mivel hív magához. És de jó lenne, hogyha végig gondolnánk ezt. És eljutna a mi szívünk. Luther Márton, akinek a reformációt köszönhetjük, vagy akin keresztül Isten megreformálta az egyházat, a halottaságán azt mondja, hogy koldusok vagyunk mindnyájan, bizony koldusok. Ezt egy olyan ember mondja, aki 500 évvel ezelőtt megreformálta az egyházat. Aki annyi ajándékot kapott az Istentől, hogy amit ő abból visszaadott, az évszázadokon keresztül, mint ma is érezzük, és ma is tapasztaljuk, és ma is van mit megköszönni belőle. Én magam koldus vagyok, de a gazdag Isten folyamatosan elhalmoz engem ajándékokkal, hogy legyen mit tovább vinnem másoknak. Kincseket, amikről talán nem is álmodtam. Amikor oda megyek a másik emberhez, és megvigasztalom. Amikor oda megyek a másik emberhez, és megölelem. Mert van erőm hozzá, hogy oda menjek, hogy bátorítsam. Hogy elindítsam újra azon az úton, amelyek lehet, hogy egy kicsit áttévedt. Onnan a nagy semmiből hív bennünket az Isten az ő közelségében, hogy őt szolgáljuk. Ha pedig szívesen osztjuk meg másokkal, amit tőle kaptunk, akkor azt veszük észre, hogy nem elfogyunk kezünkből az a sok ajándék, amit adott, hanem még több lesz. Ez olyan, mint úgy lehet esetleg elkezdeni, az ajándékaimat, amit születésnapomra kapok, ha elajándékozom, akkor mindig több lesz, mintha megduplázódna. És így az Isten kegyelmével, szeretetével is ajándékozom. Ha én ezt továbbadom, akkor egyre több lesz az én életembe belőlem. Isten segítsen minket, hogy ne csak emlékezzünk ma arra, hogy mi volt 507 évvel ezelőtt, hanem újra és újra ismétlődjék meg a mi életünkben is ez a reformáció. Amikor kinyitjuk az Isten igéjét, akkor halljuk az Isten igéjét. Mert a reformáció nem ért véget akkor ott Luther Mártonnal, hanem minden nap jelen kell legyen a te életedben is, az iskola életében is, és mindent Isten dicsőítő közösségben is. Amen. Mondjuk át közösen az Úr Jézustól tanult imádságot. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket ad el nékünk, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mindörökké. Amen. Légy hű, mint halálig, és néked adom az életnek koronáját. És mivel Luther azt mondta, hogy aki énekel, az kétszeresen imádkozik,
Így végezetül énekeljük el a 434. dicséretünk, az első két versét. Együtt énekeljük a 434. dicséretünk első két versét.